Tudja, hogy miként védheti formatervezési mintáját? Hol szeretne oltalmat szerezni a formatervezési mintára? Mi a formatervezési minta szerinti termék megnevezése? Jó napot! Szeretném levédetni a formatervezési mintámat. Mit kell ezt tennem? Annak érdekében, hogy a formatervezési minta oltalmazható legyen, a mintának újnak kell lennie, és egyéni jelleggel kell rendelkeznie. A Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatala adatbázisában, vagy például a DesignView adatbázisban ellenőrizni tudja a korábban bejelentett és nyilvánosságra jutott nemzeti, közösségi és nemzetközi formatervezési mintákat. Azt azonban tudni kell, hogy az ön mintájának újdonságát és egyéni jellegét is ellenőrizhetik. Vegye figyelembe, hogy a formatervezési minta oltalma csak abban az országban vagy azon a területen érvényes, ahol a formatervezési mintát lajstromozták. Mit kell tennem ezután? Az Európai Unióban létezik a lajstromozott és a lajstromozás nélküli formatervezési mintaoltalom. Magyarországon csak lajstromozással kaphat mintaoltalmat. Ezért, ha oltalmat szeretne kapni, bejelentést kell tennie. Ezt a bejelentést online az ügyfélkapu rendszer használatával vagy papíralapú formanyomtatvány kitöltésével személyesen vagy postai úton lehet benyújtani. Egy bejelentésben maximum 50 mintára lehet oltalmat igényelni. Fontos, hogy valamennyi mintának azonos Locarnói osztályba kell tartoznia, vagy pedig valamennyi mintának azonos díszítő motívumot kell tartalmaznia. Mit kell tartalmaznia a bejelentési kérelemnek? A bejelentő nevét, címét és kapcsolattartási adatait, a minta ábrázolását tartalmazó fényképeket vagy rajzokat, amelyek jól látható módon semleges háttér előtt és élesen kell bemutatniuk az oltalmazni kívánt formatervezési mintát, a minta szerinti termék megnevezését. Ez a megnevezés nem tartalmazhat fantázianevet, típusmegjelölést és a terméket lehetőleg a Locarnói osztályba sorolt elnevezés használatával kell megjelölni. Kizárólag a cégem nevében, vagy akár magánszemélyként is benyújthatok formatervezési mintaoltalmi bejelentési kérelmet. Akár természetes személy, akár jogi személy kérheti a formatervezési minta lajstromozását. Fontos, hogy a kérelemben bejelentőként feltüntetett személy lesz az oltalom jogosultja. Szükséges jogi képviselőt megbíznom? A formatervezési mintaoltalmi bejelentés benyújtásához nem kötelező jogi képviselő közreműködését igénybe venni. Abban az esetben, ha képviselő közreműködésével jár el, győződjön meg róla, hogy a megbízott képviselő jogosult és alkalmas formatervezési mintaoltalmi ügyekben harmadik személy hatóság előtti megfelelő képviseletére. Hol található a termékek osztályozása? A termék pontos megnevezésének meghatározásához a Locarnói osztályozást kell segítségül hívni, amely a Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatala honlapjáról érhető el. A termékek kereséséhez és osztályozásához segítséget nyújthat a Design Class rendszer. Mennyi ideig áll oltalom alatt egy lajstromozott formatervezési minta? Formatervezési minta először 5 évre kap oltalmat. Ezután az oltalom meghosszabbítható további 4 alkalommal, tehát összesen maximum 25 évig tart. Mennyi időt vesz igénybe egy formatervezési minta lajstromozása? A bejelentés benyújtása után azt a Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatala először megvizsgálja. A bejelentésnek alaki és érdemi szempontból is meg kell felelnie a jogszabályi előírásoknak. Ha szükséges, hiánypótlás keretében javítható az ábrázolás, illetve kiegészíthetőek a bejelentési kérelem adatai. A minden szempontból megfelelő bejelentés kaphat oltalmat, és ezt a Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatala meghirdeti a hivatalos lapjában. Az oltalom a bejelentés napjától visszamenőlegesen érvényes. Mennyi az oltalomszerzés díja? Minden bejelentésnek természetesen díja van, és ez egy mintára vonatkozik. Ha a bejelentési kérelemben több mintára igényelnek oltalmat, akkor mintánként többletdíjat kell fizetni. A díj mértéke attól is függ, hogy magánszemély vagy jogi személy nyújtja be a bejelentési kérelmet. A minta megújításakor úgynevezett megújítási díjat kell fizetni.
A díjakról és a pontos fizetési módokról a Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatala honlapjáról tájékozódhat. Általánosságban elmondható, hogy a megfizetett díjak nem visszatérítendőek. Legyen körültekintő a harmadik féltől érkező félrevezető díjfizetési felhívásokkal kapcsolatban. Ha ilyen jellegű felhívást kap, kérem, keresse fel a Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatalát. Érdemes-e a formatervezési mintát leostromoztatni, levédetni? Természetesen nem kötelező ezt megtenni, de a regisztrált minták kizárólagos jogokat biztosítanak a jogosult számára, és ezeket a jogokat el is lehet adni, illetve azok használatára engedélyt lehet adni mások számára. Ez már a szellemi tulajdonjogok védelmében tett első lépések egyike. Tehát a formatervezési mintaoltalom megadása szempontjából legfontosabb követelmények. Új formatervet kell készíteni, amelynek egyéni jellege is van, a termék rendeltetését, megnevezését meg kell határozni, el kell dönteni, hogy mely területen van szükség az oltalomra, ezután benyújtani a bejelentési kérelmet, és megfizetni a bejelentési díjat. Ha további információra lenne szüksége a formatervezési mintaoltalommal és a vonatkozó eljárásokkal kapcsolatban, látogasson el a Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatala honlapjára.